érzékeny vagy érzelgős, hanem ha dolgozunk, akkor dolgozunk keményen. Itt pedig egy nagyon kötött rendezésben, kötött koncepcióval, egy nagyon-nagyon-nagyon nehéz szöveget kell egy nagyon-nagyon hálátlan térben elmondani. Oda lett íme, köddé fosztott a peroxutódik az egész nemzetsége, és az otthon, amit boldog lakói miatt irigyeltek. Barátaimat nem engedtétek még el a nagy vadat? Jó, de igen, csodálkozott meg. Mert azt gondolom, hogy a Boris személyisége hordoz valami kívülállást, valami nagyon szuverén szabadságot, és nincs megterhelve mindenfajta, hogyan képzelem Elektrát, és hogyan kéne játszani Elektrát hozzáadással. Halál, a bosszú, a szex. Tehát itt már nem szerelemről van szó, hogy mit tudom én, a herceg szereti a herceg, és ez nem testvérek. És akkor ez egy olyan, ez mindig olyan izgalmas. De előbb hadd fonjam karomnyakat köré. Élvezd az üres gyönyört, ha élvezhető, egy halálra ítélnek is az ölelés. Ezt mondtam a Borinak is, de ha valamennyire, tehát hogy amennyit meg tudok csinálni ebben az előadásban, ami persze sosincs kész, de hogy az neki köszönhető. Szóval én az ő vállain tudtam úgy lépkedni fölfele. Tehát ő nekem valahogy nagyon fontos volt ebben a munkában, hogy ő ott volt mellettem. Jaj. Ha egyetlen kar döfne mindkettőnket át, és cédrus fejfánk volna, ugyanaz a sír. Szép volna. De barátunk is alig maradt, aki minket közösségbe temetne el. De nem szólt érdekedben? Semmit sem csinált Menelaosz? A képét sem. Apán kárulója a szemét. A képét sem mutatta. Smerti jogart remél, eszében sincs pártolni a rokonait. Annyira erős, határozott, kemény csaj. Kardom, fölhasítsa májam. Ilyen keményen kell, és ilyen merészen kell fölvágnod saját húsod is. Így dobálgatott engem így fölfele. Egy nagyon kötött rendezésben, kötött koncepcióval, egy nagyon-nagyon-nagyon nehéz szöveget kell egy nagyon-nagyon hálátlan térben elmondani. Elsődleges szempont, hogy a szöveg átmenjen. Jó ez, de el van siet. Tehát ma az van, gyerek, megláttam a halott herenét rutkosan. Értel a házba kiterítve! És erre kéne elkezdeni üvölteni. Ennek mindnek azt kéne, hogy mondom a szöveget, és utána amit csinálok, az pedig arról szól, hogy ugye az, hogy csináljunk zajt. Igen. Tehát magyarul megsérül, ha üvöltenek, ütik, a csomi közben elment a tojásért, tojás az a lényeg, hogy 8-10 szoga a falhoz, hogy bejöjjön ez, ami oda, volt régen. Hogy tojással verik az embereket, és az a szabad vélemény nyilvánításnak az egyik formája. Hát, hogy a jelenet hogy kezdődik, hogy ebből a kiabálásból, hogy jaj, öcsém, meghalunk, vagy egyszer csak bejelent. Nem kiabált, ő ment elé. És az, hogy te nem figyeltél rá, és ment elé, és ő azért kezdett el hozzád beszélni, hogy nem kiabált. Ő nem úgy fogadott, hogy jaj, Istenem! Hanem jöttél, nem mondtál semmit, és ő ahhoz kapcsolódott. Én nem egy ilyen hős csináltam, hanem egy ilyen önző kis aljadék, kemény, kétségbeesett antihőst. Szeretem azt a típusú rendezőt, aki
aki nem ez a nagyon bratyizós, hanem határozott, és megmondja, hogyha valami problémája van, érthetően. Kis Napóleon, azért voltak a vált. Először meg kéne látnom valami zárt, hogy folyamatosan jár és tekerek az agyam. Én nem gondolom az Orestészt hősnek, sőt, nagyon önzőnek gondolom. Ez most nem vélemény az alakról, és nem negatív vélemény. Ezért lett a Roland. És már fölpattan, nem pihen! Hosszarú végül ijamat, mint Apollón adott, hogy istennőket kergessek vele, hogyha észesztő tébolyukkal rémisztenek. Igen, de ebben miért kezdesz elhőbörögni? Hosszarú végül ijamat, mint Apollón adott, hogy Istennőket kergessek vele. Húzd ki magát, kisember, kihúzza magát. Hosszarú végül ijamat, mint Apollón adott, hogy Istennőket kergessek vele, ha észesztő tébolyukkal rémisztenek. Megsebzi még halandó kéz az egyiket, ha csak megiszkod gyorsan a szemem előre. Nem hallják! Ti nem látjátok? Messziről csirkok halálok illatforma szárnyait! Ájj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 
Vádoljátok a forró jóslatát! Rej! Rej! Zolcsika! Ez a következő módon volt. Stand up, please. Hosszáról végül írjamat, hogy Apollótan kergessek meg. Itt volt kis várakozás. Az volt, hogy mi támadnak, vagy nem támadnak. Készenlétbe kellene, vagy nem kell készenlétbe lenni. Tehát nem kell folyamatosan nyomni az egészet. Első lépés hozzat, hogy legyen nálam fegyver. Nem hozza a fegyvert, de hát lesz nekem fegyverem. Úgy megizélek, mert elrúgódottak, és még nem lop, még nem ütöttél. Akkor visszajöttél. Na? És az a lényeg, amit a Krisztián mond, hogy nem csak egy helyen van, több helyen van. Ugye itt dobálják a kenyeret a csajok mellette, tehát ha akarom, akkor 18 kar, vagy csak 10, 10 kar így mozog. És utána volt egy olyan rész is, hogy már mind a motorra dobja, érted? Már minden megy. Akár bevallják az alkotók, akár nem vallják be az alkotók, amikor egy fordítás színpadra készül konkrét előadáshoz. Biztos benne van mindenkinek itt a hátul az agyában, hogy ez egy mond, tehát ezt mondani fogják. Tehát ugye amennyit itt változott össze-vissza minden, a nyelv is nagyon sokat változott. Ugye arról beszélgetünk, hogy egy költői, tehát egy költői szövegről beszélgetünk, nagyon fontos. Tehát ha nekem, aki mondjuk azt gondolom magamról, hogy fogyasztok verseket, vagy olvasok, vagy nem tart vissza, hogyha egy bonyolultabb szöveget kell olvasni, ha nekem nehezemre esik, plusz energiámba kerül, hogy megértsem, akkor olyanok, akik mondjuk esetleg nem is fogyasztanak, vagy nem olvasnak ilyen bonyolultabb szövegeket, azoknak ez még bonyolultabb. De igazán nem ezért volt szükség új fordítás, vagy bonyolult, vagy nem bonyolult, mert az nem baj, hogy szöveg bonyolult. Egész egyszerűen maibb hangzása van, szóval nem tudok más mondani, barátságosabb a fülemnek, közem van hozzá jobban. Értem. Én nem gondolom, hogy tér egy szövegről, hogy az konyha nyelvi szöveg. Nagyon-nagyon-nagyon magas szintű költészet.